Üdvözlet mindenkinek! A mai videóban a Roku nemrég megjelent Adria Transport 2016-921-es pályaszámú Ingrid becenevű Eurorunner ER20-as típusú dízelmozdonyának H0 építési nagyságú gyári digitális hangos modelljét mutatom be nektek röviden. Az Adria Transport szlovén magánvasút 2011 és 2012 között vásárolt 2 darab ER20-as típusú dízelmozdonyt a Siemens-től. Ezek közül a 921-es pályaszámú gépet adta ki most modellben a Roku, annak jelenlegi állapotában 2021-es revdátummal. A mozdony formailag a korábban megjelent ÖBB-s 2016-os Herkulesekkel megegyező kivitelű, eltérés mindösszesen a festésben és a feliratozásban van, ezért most a részletekben nagyon nem mennék bele, akit érdekel maga a típus, az ÖBB-s videót javaslom megtekintésre. A gyártó szokásához híven szép munkát végzett, az összeszerelési minőségre szerintem nem lehet panasz, ahogy a futása sem, emellett jól eltalált színek, éles maszkolási vonalak és részletes feliratozás jellemzi a modellt. Igazi klasszikus Roku minőséget kapunk. Emellett természetesen ez a modell is már az új Plux 22-es dekóder foglalattal és dekóderrel van ellátva. A modell eredetie 2015 óta rendelkezik hazai engedélyekkel, így egy magyar vonatkozású modellről beszélhetünk, amit elsősorban különféle 6. korszakos irány- és vegyes tehervonatok továbbítására használhatunk fel terepasztalunkon. Nézzük is most meg a mozdonyt üzem közben a terepasztalomon egy tehervonat élén. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videót, további szép napot és jó modellezést kívánok mindenkinek!